A kunszentmiklósi Vasné Kelemen Ági elmondta, hogy a fák ültetése a kapcsolatok erősítését szolgálja. Tulajdonképpen a mi kapcsolatunk 1980-ban született. Mi akkor ismerkedtünk meg egymással egy sportbarátság kapcsán. Kezdtünk idejárni a székelykeveiek meg mi hozzánk, és tulajdonképpen ebből alakult a testvérvárosi kapcsolat. Sok-sok évig csak ezek a baráti, családi kapcsolatok voltak, és abból alakult ki, abból kerekedett ki a testvértelepülési kapcsolat. Most már jó néhány éve tart, és hát nagyon szeretünk idejárni. Én azt gondolom, hogy nagyon jól működik, tánccsoportok, focisták szoktak jönni, főzőversenyen szoktunk részt venni. Isó Lászlónak Nagyvázsonyból külön élmény volt, hogy részt vehetett az eseményen. Nagy-nagy öröm és nagy megtiszteltetés volt részemre, hogy a rendezvényen részt vehetünk, és nekem egy Vas Albert 13 almafáról írt könyve jutott eszembe, hogy az is egy ilyen almafás ültetéssel kapcsolatos vidám könyv, de itt is nagyon örülök neki, hogy ebben részt vehettem. A székelykeveiek és a vendégeik egy közös kirándulással tették még szebbé a napot. Bejárták a környék és a falu nevezetességeit. Akkor ezen túl megmutassuk a székelykaput, amire nagyon büszkék vagyunk, ugye, hiszen annak idején Vajdaságban, amit megmártunk tenni, és bebizonyítottuk, hogy Vajdaságban az első székelykapu a székelykevén itten lett felállítva, és oda elmenjünk megtekinteni, megnézni a vendégeinknek, megmutatni. A nap disznótoros bállal végződött, ahol a vacsorát a falubeli szorgoskezű asszonyok készítették.